the Sziasztok, és Sangha and the köszöntök Dharma mindenkit communities. a We will have Rinpoche join harmónia us to give us this megteremtésének wonderful fontosságába a teaching, Szanghában and és Shri a Gyalma will lead us Dharma all in the prayers request közösségekben, teaching to és a start. kérelmező imával kezdjük. Refuge Menedéket until I am folyamodom a enlightened, to the megvilágosodás Buddha, the eléréséig, Dharma, and the Supreme Buddhához, a Assembly. Dharmához és a By the legfelsőbb virtuous merit gyülekezethez. be created A by Dharma practicing the hallgatásából Dharma, származó may I erényes attain the érdemek state of által bár Buddhahood csak for the elérném a benefit of all pontosságot beings. minden lény javára. I go for refuge until I Menedékét am folyamodom a enlightened, to the Buddha, megvilágosodás the Dharma, eléréséig, a and the Supreme Buddhához, a Assembly. Dharmához és a legfelsőbb By the virtuous gyülekezethez. merit A created by Dharma practicing the hallgatásából Dharma, származó may erényes I attain érdemek the state által of bár csak Buddhahood for the elérném a benefit of all pontosságot minden lény beings. javára. I go for refuge until I Menedékét am folyamodom a enlightened, to the megvilágosodás Buddha, the eléréséig, a Dharma, and the Buddhához, a Supreme Dharmához és a Assembly. legfelsőbb By the gyülekezethez. A virtuous Dharma merit created by hallgatásából practicing the származó Dharma, erényes érdemek may I által attain the state of bár csak Buddhahood for the elérném a benefit of all buddhaságot beings. minden lény javára. May all sentient beings have happiness Legyen and its minden lény boldog causes. és rendelkezzen a May all boldogság sentient beings okaival, be legyen free from minden lény suffering mentes and a its szenvedést causes. és szenvedés May all okaitól. sentient beings never be Bár csak soha ne separated from hagynák el a bliss that is végső free from boldogságot, mely suffering. mentes a May all szenvedéstől. sentient beings Bár abide csak a in nagy equanimity, egykedvűség free of állapotában bias, időznének, attachment, mely and mentes az aversion. elfogultságtól, ragaszkodástól és Reverently I ellenérzéstől. prostrate with my body, speech, and mind, and make Tisztelettel oceans of leborulok offerings both testemmel, real and beszédemmel és visualized. tudatommal, s May I módszerű purify my felajánlást negative teszek, karmic legyen az seeds valós from vagy the beginning of elképzelt, bár csak time, megtisztítanám and az idő rejoice in all the kezdetétől virtues of felhalmozott ordinary and negatív karmikus extraordinary magokat, beings. és örömet lelém az összes May the hétköznapi enlightened és nem ones remain hétköznapi until samsara lényegében. ceases and Bár turn csak the a wheel of Dharma for megvilágosodottak a us. szamszara May the megszűnéséig virtues maradnának, s accumulated by forgatnák a all Dharma beings be kerekét. dedicated towards Bár csak attaining Buddhahood. minden lény által felhalmozott Om erényt a buddhaság Vajrabhumi elérésének Ahum. szentelnénk. The Om foundation Vajrabhumi is the pure Ahum, golden earth. az alap a tiszta Om aranyföld. Om Vajrareki Vajrareki Ahum. Ahum, az The univerzumot universe is hatalmas encircled hegyek by a great iron vaskerítése fence, övezi, and in the közepén center is pedig a Mount hegyek Meru, the king királya, of Méruhegy. mountains. To the east is Keleten a Lupakpo, Lupakpo, to the south délen is a Zamboling, Dzsamboling, to the északon a north is Dramunyen, Ramanyen, nyugaton a and to the Balongcsa west is kontinense. Banglachod. The sun, Naphold, moon, Ráhó Rahu, és and Kalagni, Kalagni, középen pedig all az things emberek és pleasing and Istenek összes prosperous within the csodálatos worlds of értéke humans and teljes, és gods, nem hiányzik belőle complete and semmi. lacking nothing. All Mindezen this wealth I gazdagságot offer with great felajánlom nagy devotion to my odaadással az én immaculate root foltalan and gyökér lineage és lamas, vonalámáimnak, and to the a mandala vidamok of Yidams, mandaláinak, a Buddhas, buddháknak, Bodhisattvas, bodhisattváknak, Pratyekas, praktikáknak, Shravakas, srávakáknak, Dakinis, and all-seeing Dákiniknek, s a Dharma mindent látó protectors. dharma In védelmezőknek. particular, I Főképpen make felajánlom a offerings to the Szent Láma brilliance of the sacred ragyogásának, Lama, the a glorious and dicsőséges és supreme legfelsőbb guide, útmutatónak, requesting the hogy profound ezáltal advice of your felszabadító liberating utasításai instructions. mélységes tanácsát Out kérném. of compassion, accept this Együttérzésetek mandala for the folytán sake of all fogadjátok el a beings, mandala and having felajánlást. accepted this Minden lény offering, javára, please s bless me. felajánlás elfogadásával kérlek Guru részesítsetek idam áldásban. ratna Guru mandala idam ratna mandala kaniryatayami. kanyirjatayami. We sincerely request the glorious one, the kind and compassionate Szívből one, kérjük a the teachings of dicsőségestől, a common kedves és and uncommon együttérzőtől, vehicles a suitable for all közönséges és beings. különleges May emberek we comprehend tanításait, the melyek Dharma in minden our lény minds számára and develop megfelelők. all Dharma Bár csak qualities. tudatunk felfogna a By the dharmát, sound of this great kifejlesztenénk Dharma minden drum, dharma may the sufferings minőséget. of all E sentient beings nagyszerű come to an dharmadok end. zengő hangjáltal, By bár this csak minden inconceivable érzőlény good szenvedése fortune, véget may these érne. teachings be E established and felfoghatatlan remain. szerencse által, bár csak ezen tanítások virágoznának és megmaradnának. Gyerkenem sazőn kamszame csügyi, gyarorcécsen nyargyi, terdala akadana szangyi, lila malundói, tangyénin. Zomélon hőre húdugana, gyíban maradugana, gyakana dongyi hamalat, gyajjani dazsajong. Kanga tuti nirvon ita tamshidar fami shirdami chunar tunzabi kodam delai shangsaralo. Jarason zabgir miton malu darjan jabrangi donan tartun kurlo tami hidashan orton ki jarsab shambadon. Saksaman pakwa tome jak tarji tambe murtanar tondan tenjon zamor jachineri ki tonkiba. Khentrul Rinpocse pakwa la dula son pakwa dorngurge la marandat. Stationer nyarji njirme danja ya trebi okkarchen. Shambhala water the honkan to the jibdi ador. Chernigan dollars of the nanibi, pencil says the Janki baritana selfie. As of Shinatarta, Donya, Kandi, and the Sur
Mayosam dana dorji, nanjurji, lonsam da fish da jang, the deal Jean Sir, Allah, you do Japan, Allah, Axorwand. Magic Tambi Dungar Cancer Jan could be ten Allah me Chosora. On Genamanga Donton La Sobi, Savi Lama Anala, Axorwand. Jackson Dungar Agenda, Chijim, Chinam so me Honjavar, Jalaso, Simchin Don La Nilta, Danchana, Tamba Nanji, Nunta Tardo. Do you need the microphone? No, don't need. Okay. So, hi everybody. Köszöntök mindenkit. Today our topic A mai nap témája is how we unify hogyan the egyesítsük Sangha communities a Szangha közösségét, and why is so important és miért ennyire fontos, and how many obstacles or challenges és milyen we can face, akadályokkal kell can be szembenézni, faced, vagy nézhetünk szembe, and then how we deal with these challenges. és ezekkel a This kihívásokkal is our hogyan topic nézzünk today. még szembe, ez Okay. lesz a mai nap témája. Okay, everybody listen very carefully, please, Mindenki nagyon figyelmesen and translate hallgasson, very carefully. és nagyon pontosan fordítsatok. I try slow as possible, Megpróbálok egészen lassú lenni, and also I stay silent between as much as I can, és megpróbálok nagyobb translator, csöndeket so tartani you can translate properly. fordítóknak, hogy tökéletes legyen a fordításuk. Why so important? Miért ennyire fontos? The reasons important, I will tell you Az okok fontosságát one by one. elmondom lépésről lépésre. But also why I choose this topic, De miért is választottam ezt a témát? because entire my life Hiszen egész életemben I saw many problems nagyon sok problémával in Sangha találkoztam communities a everywhere, Szangha közösségekben, bárhová is mentem. not just our Sangha, Nem csak a mi but szangánkban, more problems I saw other Sanghas. de több problémát is észrevettem más Our Sangha közösségekben. also have no big problems, but we have Természetesen a small mi problems. szangánkban is vannak kisebb problémák, But I saw nagyok. many big problems. de láttam Other hihetetlen sanghas nagy as well. problémákat más szangha So közösségekben is. therefore, Ezért it's so important nagyon fontos to know and how to ismerjük, illetve we win the obstacles. hogyan győzzük le ezeket az Okay. akadályokat. That's why I choose this topic. Ezért választottam ezt a témát. So you be carefully listen and translate. Ezért nagyon figyelmesen hallgassatok és fordítsatok. Köszönöm szépen.
Firstly, Először is, if anybody bárki inspired Buddhist path, inspirációval vagy either you tanulmánnyal are rendelkezik, ami consider a yourself a buddhista real útra Buddhist vezet Buddha's minket, follower, vagy Buddha követőinek or tartjátok magatokat, you are just inspired vagy csak Buddhism lelkesek path. vagytok a buddhizmus iránt, és érdeklődtök So iránta, then you have to understand akkor meg kell értenetek the Buddhist uniques, a the buddhizmus unique qualities. egyedülálló minőségét. Okay? Without understanding the unique qualities, Anélkül, hogy ezt a then your különleges understanding minőségét is megértenénk, not clear, enélkül and a it will meglátásunk vagy going to be érzésünk causes hiányos lesz, confusion. és zavarodottsághoz vezet. Why I say this? Because Miért so many mondom people, ezt? Hiszen nagyon sokan, even they are really like Buddhist még path, azok is, akik but nagyon still szeretik ezt a the buddhizmust, a buddhista utat, imaginary Buddhist path is similar the other religion ő általuk or elképzelt something buddhizmust else. valami másik vallási megközelítéshez is hasonlíthat számukra, vagy valami That máshoz is, is. I'm not talking about something sectarian point of Erről view. nem, mint egy It's not about sectarianism. szektoriánus meglátásból, vagy különlátásból Even mondom, you want to be még non-sectarian, akkor is, amikor nem szektoriánusok still you have szeretnénk to lenni, understand akkor what is is meg kell the unique értenünk, hogy mi ez a in különleges, Buddhism, egyedülálló dolog a and what buddhizmusban, is the unique in Christianity, and és so mi forth. az egyedülálló, kivételesen különleges minősége If mondjuk a you don't kereszténységnek. understand Hogyha ezeket nem each értjük meg, religion, hogy the minden unique, egyes vallás then egyedüliségét, your understanding not going to be very clear. akkor a megértésünk nem valami If tiszta, not going to be clear, hogyha a then megértésünk nem could tiszta, have it well could have causes problémákat and tud confusion, okozni, zavarodottsághoz tud vezetni, and from the confusion és ebből a zavarodottságból can have other problems. más problémák Okay. is that's megszerethetnek. Ezért mondom, I'm explaining you today this. ezért magyarázom ma el ezt nektek. First, think about Először is gondoljatok arra, all religions minden seeking vallás some rescuer, valami fajta megváltó protector keres, valami fajta védelmezőt, to practice. hogy gyakoroljunk. That part very similar, Ez az út, ez nagyon hasonló. but what is the Buddhist unique is De mi a buddhizmus three kivételessége, jewels: a három drágakő. Buddha, Buddha, Dharma, Dharma and the Sangha. és Szangha. So you have to remember a Buddhist path. Ezért emlékezzetek, hogy a These three buddhista jewels úton ez a három are drágaság, vagy equally drágakő, important. ez egyenlően fontos. Not all Buddha is more important than Nem Dharma. mondhatjuk azt, hogy a Buddha Dharma is fontosabb, more mint a Dharma, important vagy a than Dharma Sangha. fontosabb lenne, It's mint not a like that. Szangha. Ez nem így működik. Okay? Have you ever seen any text Láttatok say vala is olyan szöveget,
they are important, more important than one and other. Mint egyik fontosabb lenne, mint a másik. I believe you never sin. Szerintem nem láttatok soha ilyet. So you just have to really have to remember that. Ezért erre emlékeztetek. Okay? I want to repeat again. Ezt el fogom ismételni. In Buddhist unit, A the buddhizmus three jewels egyedülállósága, a equally három important drágakő, ahol egyenlően fontos, to reach Buddhahood, ahhoz, hogy elérjük a buddhaságot, vagy a buddhaság állapotát. that's why we say, take refuge in Ezért three mondjuk jewels. azt, hogy menedéket veszek a három There is drágakőben. never say something two jewels. Soha nem or említünk one valami jewel. két drágakőt, vagy egy drágaságot. Have you ever hear something similar Hallottatok valaha is in valamihez other religion? hasonlót a más vallásokban, The Sangha is included in the ahol refuge. a szanga a menedéknek a része. I beg you, you never heard. I bet you. Azt gondolom, fogadni mernék, So, hogy nem is you see, hallottatok it's unique. ilyesmiről. Látjátok, ez egyedülálló. You don't have to accept that unique as Nem long kell as ezt you az egyedül don't want rendkívüliséget want to follow elfogadnátok, Buddha Dharma. hogyha nem szeretnétek Buddha Buddhism. dharmáját, a buddhizmust You don't követni, have to. akkor nem kell, But- elfogadjátok, de If you consider hogyha follow úgy gondoljátok, hogy ezt Buddhist követitek, és buddhista úton jártok, then you cannot make one is more important than other akkor nem lehet az egyiket fontosabbá tenni, of mint the a three másikat a három drágakőből. okay? Rendben van. So why I said that? Miért mondom ezt? Why I'm repeating that? Miért ismételtem ezt el újra? As I said before, Ahogyan már I említettem saw korábban, many people, many Buddhists, nagyon sok buddhistát always, láttam, often, very often, akik nagyon gyakran, vagy nagyon sokszor oh, Buddha is something important, Buddha valami nagyon oh, fontos, Dharma is so important, a Dharma is nagyon fontos, and Lama is so important, és a láma is nagyon fontos, but then Sangha, de a szanga not considered so important, nem úgy van elfogadva, mint egy fontos dolog. sometimes they don't even like each other, Nagyon sokszor még nem is kedvelik egymást. even backbiting each other, jealous each other, Féltékenyek egymásra, angry each other, mérgesek egymásra, resentment each other, készek. do these things. Nagyon sokszor ezek a dolgok előfordulnak. Not I saw, I Nem hear, csak én I'm láttam, sure vagy you ezt guys hallottam. so many. Szerintem ti Hear is many. találkoztatok, vagy hallottatok ilyesmiről. Sorry. Elnézést. Therefore, today we make clear Ezért a mai nap ezt szeretném kitisztázni. when we say Buddha Dharma,
amikor azt mondjuk, hogy Buddha, Dharma, Szangha, bocsánat. We not talk about details of Buddha today. We're not talking about details of Nem Dharma. fogunk részletesen beszélni a Dharmáról vagy a Buddháról a mai nap folyamán. Talk about a little bit about Sangha. Egy kicsit a Szangháról fogunk részletesebben ma When we say beszélni. Sangha, Amikor azt mondjuk, hogy Szangha, you have to understand akkor meg kell értenetek extraordinary Sangha and ordinary van Sangha. egy nemes és egy hétköznapi Szangha. You have to include both. Mindkettőt When we say I take bele refuge, kell vegyük, amikor azt mondjuk, hogy menedéket veszünk a Szanghába, it include extraordinary Sangha and ordinary ezt Sangha. beleértjük a nemes árja, Or you can say Arya különleges, Sangha and igen, ordinary nemes Sangha. árja és a hétköznapi Szanghát is. So simplify meaning, Leegyszerűsítve Arya ennek Sangha jelentését, or a nemes extraordinary Sangha árja means Szangha, vagy a különleges Szangha jelentése, to realize akik emptiness felismerték directly, az not ürességet intellectually, közvetlenül és nem directly, intellektuálisan, tehát egy közvetlen then become ordinary megtapasztalásuk van Sangha, a extraordinary Sangha, ürességgel, Arya Sangha. akkor nemes árja Szangha tagjaivé válnak. Whoever Azok, not realize akiknek nincs Buddha nature megvalósítása directly, vagy a Buddha természet but megtapasztalásáról inspired közvetlenül, de and ez share mozgatja Dharma with őket, you, és share Dharmát teacher osztotok with meg you, Dharma egymással, teacher. és Dharma tanítótok is közös. This is your Sangha. Ez a ti szangátok. Anybody, whether you like or not, Még akkor is, ha valakit kedveltek, vagy nem, whether annoying you lehet, hogy bosszant or téged, attracting you, vagy you are vonz attracting. téged, vagy vonzódsz hozzá. Whether is appears very bad person Lehet, hogy nagyon rossz or good embernek person, tűnik, vagy nagyon jó embernek tűnik. whether is stupid or Lehet intelligent, valaki nagyon bolond, vagy együgyű, vagy nagyon intelligens. whether very jealous person Lehet nagyon or féltékeny, egotistic vagy egoközpontú, önmagával eltelt, or very aggressive, vagy lehet nagyon agresszív, self-centered, önközpontú, doesn't matter, it's your Sangha. teljesen mindegy, hiszen ez a ti, vagy a Okay? mi You szangánk. can't say this is not my Sangha. Ezt nem mondhatjátok, hogy ez nem az én közösségem, ez nem a mi szangánk. So this is all our Sangha. Ez mind a mi szangánk. So is part of three jewels. Ez a három drága drágaság része. It part of three jewels. Ez a három Okay? része. So now you may think, oh, how can be there are three jewels? Lehet, This hogy most much arra bad gondoltok, hogy person, hogyan how can lehet be a a három three drágaságnak part például of three része, jewels? mondjuk egy You kellemetlen may think that. személy. Lehet, hogy ez így eszetekbe jut So most, I answer you this. és ezt most így megválaszolnám. Just remember, according Emlékezzetek, to the Buddha, Buddha szerint, the Buddhist view, a buddhisták nézete, everything is interdependent. minden Remember? kölcsönösen egymásra épülő, egymáson Except függő, Buddha nature, kivéve everything a is Buddha interdependent. természetet, Means az there összes is no minden one más kölcsönösen truth by self. egymásra épül, ezért nincs önmagába véve When we say true or not valóság. true, Amikor azt mondjuk, ez bad or valós vagy nem good, valós, or jó vagy rossz, comparatively,
Ez mind egy dependent on összehasonlítás, egy something. egymásra épülő valamire Just remember that. épülve, mondjuk ezeket, erre emlékezzetek. So when you say, oh, this Sangha member is so bad Amikor azt mondjátok, hogy and not acceptable, ez a szanga tagunk elfogadhatatlan és borzalmas, you might write lehet, hogy igazatok in one van level, egy bizonyos appearances, szinten, hogy a megjelenés szintjén he or she might a be very bad, férfi vagy nő lehet, hogy nagyon rossz, incredible self-centered hihetetlen or önző, egotistic vagy egoista, or aggressive vagy agresszív, or liar, vagy hazug, whatever. Yes, Teljesen that mindegy. is appears. Igen, ez a megjelenés. Maybe appears for you, Lehet, hogy így maybe jelenik meg appears few számotokra, others as well. vagy lehet, hogy még másoknak is rajtad kívül pont Maybe ugyanígy appears jelenik meg. for all Sangha community you know. Lehet, hogy az egész szangának, appears akit ismersz, for így all of them. jelenik meg, és He's a very mindenkinek bad person. így tűnik, hogy egy nagyon rossz ember. Possible. Ez elképzelhető. But it still is your Sangha. De még mindig a It négy still szangám is része, part of three jewels. és még mindig a három drágasság, vagy drága kő része. Okay? You may think, oh, that's not possible. Rendben van, lehet, I hogy azt don't believe mondjátok, it. hogy ezt nem hiszem el, No, ezt none of other képtelenség. lamas said. Más láma ilyet nem Didn't mondana, say any other texts. és más szövegek nem is említenek ilyeneket. Oh, this is not definition of the Ilyen no quality of the definíciója, definition of this Sangha. És a szangának You can- ilyen jellegű minőségeit many ways nem argue like mondják. Nagyon sokfajta féle vitába szállhatunk. But I ez tell you ügyben, why it's still your de Sangha. elmondom, hogy miért még mindig ez a vagy a mi szangánk. First reason, Az első oka, this Sangha member is not Buddha nature. Remember, this is a relative truth, ez egy relatív igazság, phenomenon of ez relative egy truth. megjelenés, egy megjelenési forma Therefore, relatív is valósága, interdependent. ezért függő, So, what kölcsönösen you see, függőségben all van, these amit weakness látunk, mindenféle is gyengeséget only vagy hibát, dependent, ez csak valamin múlik, vagy valamin függ, dependently, ugye not kölcsönösen, independently. de önmagába, különálló valóságban why nem létezik. It's only relative truth. Ezért mondjuk That's azt, hogy ez why csak you egy can't say- relatív You valóság. can't say black and white, okay? Ezért nem mondhatod, hogy reason. fehér vagy fekete. Ez az The első oka. second reason is your karmic version. A második oka a mi Is only karmikus your karmic verziónk, version. And the other maybe few people's karmic version és lehet, similar. hogy mások karmikus verzió is doesn't hasonló a prove tiédhez. Ez még nem anything. bizonyít semmit sem. Solid. Semmifajta stabil More valóság. important reason, A legfontosabb ok, third, a harmadik, it is ordinary Sangha. ez You egy forgotten that. közönséges szanga, It's not a perfect hétköznapi, Sangha. ez nem egy tökéletes. Nem egy tökéletes közösség. Beszél. The ordinary Sangha, A hétköznapi közösséges Non-perfect szanga, sangha, akik nem tökéletesek, Sangha member, vagy nem tökéletes személyekből álló szanga, why equally important than egyenértékű, perfect Sangha, mint a Arya Sangha? tökéletes, nemes árja gyülekezet. Now I tell you, Most be elmondom carefully nektek, understand, és okay? nagyon figyelmesen hallgassátok. The
Buddha and Dharma and Arya Sangha and ordinary Sangha Buddha, Dharma, a nemes árja all gyülekezet és equally a important hétköznapi are szanga different reasons, mind egyenlően fontosak, különböző not same okokból, reason. nem ugyanabból az okból, Different reasons. különböző okokból. Okay? Rendben van. Buddha Buddha is someone we can trust. valaki, akiben Something hihetünk. even we don't understand Lehet, hogy what valamit he nem says, értünk, something. nem értjük az That means összes all his magyarázatot, teachings we don't szövegeit, understand, az összes but we tanítását just nem fogjuk believe. fel, de We elhisszük, can believe. We és can trust. elhihetjük, és hihetünk. Okay? Rendben van. Dharma is A different Dharma reason. egy más You just okból. trust Dharma and do nothing. Ugye elhiszük a Doesn't do Dharmát, de anything. nem teszünk semmit, You semmi have nem to tud megváltozni. integrate Ezt be kell építenünk your own life a mi életünkbe, with your life. a saját életünk részévé kell tenni. That's why important. Ezért fontos. Gyakorlatba ültetni. Buddha, you cannot integrate in your A life. Buddhát Can a you? saját életünkbe nem tudjuk But Dharma you integrálni, can. de a Dharma tanításait igen. Tehát azt a hétköznapi Okay. életben meg tudjuk valósítani. Rendben van. Then Sangha, the A Sangha, Arya A Sangha, nemes árja Szangha, extraordinary Sangha. a különleges important? gyülekezet. Miért fontos? It inspirational Ez inspirál minket. role model. Egy igazi, valós példa, You motivációs get it? That's példa. different than Dharma. De felfogtátok, ez más, mint a Dharma. You can't integrate Buddha Maitreya, can you? Mondjuk az életünkben nem tudjuk beolvasztani You Buddha can't matréját, Integrate a Sangha. vagy Can a you? szangát az életünkbe mindennapivá You can't tenni. integrate Nagarjuna, can you? Vagy Nagarjunát nem tudjuk a saját not. életünk részévé tenni. But Tehát ez You nem can működik. inspire. Viszont ez motivál és inspirál minket. So that's why important. Ezért Equally. hívom fel az egyenlő fontosságára a Different reason, you figyelmeteket. see? Különböző okokból, Different ezt is reason. látjátok. Igaz, különböző okok Okay. miatt. Now, Most pedig the ordinary Sangha. a hétköznapi szanga. Why equally important? Miért egyenlően fontos? Is your companion. Ők a mi társaink. Companion to go enlightened path. Társak a megvilágosodás felé vezető úton. If you need to go far away, Hogyha messzere are you kell prefer utaznotok, go by yourself? akkor mit szeretnétek, go hogy with egyedül companion. menjetek, vagy legyen egy társatok ezen az úton? Even one companion or many? Még egy Which one you társ, prefer? melyiket szeretnétek, hogy egy társ kísérjen el benneteket, vagy pedig nagyon sokan utazzatok együtt? Definitely everybody prefer Szerintem many mindenki azt fogja mondani, hogy because együtt megyünk it's ezen az such úton, far away, hiszen ez egy such nagyon-nagyon unknowing messze, way, far away. nagyon távoli. If so many helyre people going, utazunk. you feel much comfortable. Minél többen vagyunk, vagy tehát igen, hogyha sokan vagyunk, akkor egyre nagyobb a biztonságérzetünk is. Even going exercise Még or akkor is, hogyha something gyakorlunk, little jobs or vagy egy something kis you do, munkát végzünk, is it easier for you have companion or by yourself? egyszerűbb, hogyha van ebbe a munkába vagy gyakorlásba társatok, vagy saját magatok Anything you végzitek. need effort Minden, amihez energiát You kell need- befektetni, is important nagyon fontos, for you have companion. hogy To legyen do together. társ, hogy együtt csináljuk. Only very disciplined people they can do by self. Csak nagyon Majority of the elhivatottak tudják people, ezt they egyedül prefer végezni, do with friends. és a legtöbben pedig barátokkal tudják ezt.
is similar. So we need ordinary Sangha, Tehát ezért szükségünk van a hétköznapi Not just- szangára, Arya Sangha. nem csak a nemes lények gyülekezetére, nemes árja Even not szangára. Arya Sangha and the past ones, the Nagajuna Sangha, not like this. Nagacsona Even in the Sangha, present, if there is something jelenben. incredible Sangha, még hogyha van egy hihetetlen is it too far away for you? ugye, megvalósító, nagyon messze áll tőlünk. You can't keep it. Nem tudsz vele lépést tartani. So you need somebody similar of you. Ezért szükséged Not van too valaki, far aki from you. hasonló hozzád, és You need közel that van kind of hozzá. Sangha. Ilyen típusú szangában That is közös the ordinary szükségetek. Sangha, okay? Ez a hétköznapi szanga. So that's why Buddha put equal importance. Ezért te Buddha egyenlő fontosságot közéjük. Okay? Rendben van. Different reasons. Különböző okokból. Okay? Igaz? Why I have to say this? Because Miért kell ezt I elmondani? heard so many times Mert nagyon sokszor people not hallottam, consider this way. hogy az emberek nem így közelítik ezt meg. So I have long time Nagyon hosszú idő talk volt, about this, vagy gondolkodnom erről, but és didn't nagyon have régóta chance. Too érlelődött many ez other bennem, topics. hogy nagyon sok más témáról beszéltem So már this eddig time, veletek, Urgently ezért most want to nagyon talk in the public. fontosan, ez egy publikus So I really tanításom, hope beszédem, és nagyon everybody remélem, understand. hogy ezt mindenki megérti. Okay, so may you think, oh yeah, okay, yeah, ordinary Sangha, yeah, okay, I Igen, azt understand, mondjátok, but jó, a not hétköznapi very bad szangát ones. felfogtam, You may think that. de ne a nagyon rossz vagy kellemetlen emberekkel The very kelljen. bad ones is destruction for me. A nagyon rossz emberek It's azok not helpful. zavarnak engem, és why I egyáltalán nem don't want. segítenek, ezért You nem may akarom think őket. that. Ezt így is gondolhatjátok. But the reality doesn't De matter good valóságban or teljesen bad. mindegy, hogy valaki jó vagy rossz. As long as this bad one Amíg ezek a nagyon rossz is the category to Ember- try and beletartoznak abba az I have osztályba, hogy little próbálkoznak, vagy inspiration, this lehet, bad hogy guy kis motivációjuk had van, tried to practice Dharma, de próbálnak dharmát gyakorolni, and you already share with you, és ezt már then you can't deny. It's megosztják. important for you. És ez fontos számodra. és When ezt nem we tudod say letagadni. can't deny, Amikor azt mondom, nem tudod letagadni, you can't abandon, nem means tudod elkerülni, it's not saying nem azt mondom ezzel, I made this role, you can't. Somebody made this role, you can't. hogy valaki We not ezt a saying that. szabályt meghozta, hogy lehetetlen We saying you elfordulni, cannot because Azt not good mondani, for you. hogy nem jó neked, ha It's not elfordulsz. good for your practice. Nem jó a mi gyakorlásunknak. That's we said. Ezt mondjuk csak. Okay. Then what I have to do? Akkor mit This is tegyünk? destructive one, right? Mit tegyünk ezekkel a zavaró not so good személyekkel? one, Nem a legjobbakról not very beszélek, inspired one. nem azok, akik What do you have nagyon to do? inspirálóak. Akkor mit tegyünk? You have to help. Segítenetek kell, vagy segítened kell. Do you get it? Is your Felfogtátok? Sangha, Ez a is mi your szangánk, companion. ez a mi társunk. If we go on the path, Hogyha együtt megyünk az úton, if someone hurt valaki leg, megtartja a lába, és nem tud sétálni, is you have to take care or you just akkor leave neked them kell and gondoskodni let róla, die. vagy magatok mögött hagyjátok, és hagyjátok, hogy think about elpusztuljon. that. Ez is üssön eszetekbe. Even worldly companion, Még világi they társakban have to do is something. valamit They have to take tenni care. kell, gondoskodni kell róluk. So Dharma, A enlightened Dharma, path, vagy a how can megvilágosodott you úton, not help them?
hogy nem You just segítesz let them neki, die. és csak How you do that? That's hagyod impossible. őket, hogy meghalljanak, ez If you lehetetlen. did, you Hogyha ezt abandoned teszel, és a 1-3 jewel. akkor So then elhagyod a you 3 only can drágaságot, say, I take refuge 2 jewels, but you can't say 3 úgy jewels, okay? imádkozhatsz, hogy 2 It's not true. drágaságba veszek menedéket, ami nem lenne So valóságos. think of that. But if you do, then is your opportunity. De hogyha ezt megtesszük, akkor ezek a mi lehetőségeink. Is opportunity sharpen your Ezek a lehetőségek, ezt kiélezik patience, a mi your türelmünket, tolerance, a your toleranciánkat, bodhicitta, a your buddhicitánkat, kindness, a kedvességünket, everything. mindent Sharpen. élesebbé tesz. Opportunity for kindness. Hogy Opportunity for élesebb, patience. hogy egyre türelmesebbek legyünk, kedvesebbek legyünk, mindenen dolgozik. Isn't we practicing those? Ezeket nem is gyakoroljuk, nem ezeket If we not gyakoroljuk. practicing this, Hogyha then what do ezeket you nem do in gyakoroljuk, the akkor mit Buddhist path? csináltok a buddhista úton? So think of that. Ezt is gondoljátok át. So that's why now you see, doesn't matter the ordinary and even very bad one in the ordinary sangha. Lehetnek nagyon kellemetlen személyek is a There hétköznapi is szanghában. something to do with you. Még mindig your nekünk kell companion. dolgozni velük, hiszen ők a mi társaink. In the ordinary sangha, A if hétköznapi they're good szanghában ones, you look vannak up and try to be like jók, similar of them. akik inspirálóak, And then hatnak similar ránk, és of you, felnézzünk oh, this is rájuk. okay, you just companion. És together. Valaki, And aki then a mi worse than szintünkön you van, ones, you have to társak, take és care of them vannak as a much as you can. rosszabbak, azokról pedig gondoskodni kell. Therefore, it's not about, oh, he or she is so Ez nem bad, arról szól tehát, hogy valaki then you nagyon rossz lenne, gossip, vagy kellemetlen, and és you ők backbiting, kárkodnak. and then you laughing about, Ja, és a hátuk mögött kinevetitek őket, you make fun of, és viccet csináltok that. vele. Nem erről van szó. something you should have sympathetic, Valaki, ami You should have szimpátiára empathy. szorul, empatikusan átérezve a you should have problémáikat, kindness. kedvességgel. For instance, if you are parents, Hogyha szülők vagytok, you have a very intelligent children, egy nagyon and értelmes then medium gyermeked, ones, van egy közepes and értelmű very középos, vagy közepes értelmű stupid children, or you képességű, can say és van very egy disciple children. és van mondjuk egy Would you korlátoltabb, vagy visszamaradottabb deal with gyermeked, all of them mind a in the your hárommal best way, a or lehető you just legjobbat the megtennéd disciple magadtól, ones, stupid ones, you make fun of them, vagy kinevetnéd, and és you tell everybody how bad they are, a and you abandon fogyatékos them. gyermekedet What do kicsúfolnád, you és do? elhagynád, ezt tennéd, Nobody abandoned. de senki se hagyná el, Even samsara worldly parents, még a they világi, wouldn't abandon the bad a children. világi So how szülők can se you hagynák el a as fogyatékos gyermeküket. journey to the enlightenment, Akkor hogy gondoljátok azt, hogy a you abandon the megvilágosodás bad felé sangha vezető úton hátat fordítatok bizonyos szanga tagoknak? you can't. Ezt nem tehetitek meg. You can't means it's bad Ezt for nem you if you tehetitek abandon meg, them. ez rossz számotokra, ha ezt megteszitek. Ez nektek rossz, vagy nektek As kellemetlen. long as they try. Amíg ők próbálnak, If vagy they're not próbálkoznak, even try, hogyha ők még próbát sem tesznek a Dharma gyakorlására, they disturb the teacher,
és a mester They zavarik, destroyed the zavarják, Dharma. és a dharmát lerombolták, They not listen the Sangha. nem hallgatják harm a the szangára, Sangha. megbántják a szangát, And saying, I'm not practice, I have és azt no mondják, hogy nem trust, gyakorolnak, three nincs jewels. három drága kőbe hitük. If like that, Hogyha ez így van, then you can't do anything. akkor nem tudsz mit tenni. But you still not make fun. De még akkor se vezetjük ki őket. You can make boundary. Lehet bizonyos határokat This felállítani. person out of the three jewels completely. Then yes, you can make boundary. Akkor tudsz bizonyos You make határokat sure you are not felállítani, influent like és that. But still elzárhatod you can't magatokat, make hogy ez fun of ne them. You have to have befolyásoljon at least benneteket, sympathy, de ne empathy, nevessétek ki őt a hátuk mögött, and sad for them. és legyetek Pray for them. szomorúak, imádkozzatok értük. Even physically, you have to a boundary. Még akkor is, Still hogyha you have to pray for fizikálisan them. You elkülönültek have to tőle. try any possibility Minden to make lehetőséget them meg kell better with ragadni, your hogy kindness. egyre jobbakká váljanak a That's you have to do. kedvességeitekkel. If you don't do, you have no three jewels. Meg, akkor három drága kőtvel nem If rendelkeztek. somebody, parents, Hogyha mondjuk valaki abandon the szülő disciple children ezt a and only loved intelligent children, csak a nagyon értelmes Do gyermekét you szeretné, consider they are proper akkor parents. tökéletes vagy jó fejszülőknek Definitely tartanátok not. őket. Szerintem több mint It's valószínű, hogy worse than nem. this. És Because lehet, hogy parents ez még is just sokkal rosszabb, ordinary hiszen a szülő samsara. csak They're egy meant to be szomszarikus, és But a we szülőknek taken önzőknek kell legyenek. enlightenment path. Viszont mi a megvilágosodás útját választottuk. So how come we become worse than samsaric parents? Hogy lehetnénk rosszabbak, mint a szamszarikus szülők? So just remember that. Erre is emlékezzetek. Okay? Rendben van. This is not I made it. Remember Ezt nem csak why? én Because találtam ki. Buddha said it. Hiszen ez Buddha In the mondta. remember in the Tantrayana, Emlékeztek a Tantrajánában? the third heaviest, A harmadik, legsúlyosabb. and you not just abandon Sangha member, Nem csak, hogy But szangatagot you elhagyni, vagy lemondani have róla, hate amikor gyűlöltek the Sangha member, then gyűlöltek you a break szanga the testvéreket. heaviest, the third tantric commandments. Ez a harmadik tantrikus not I made fogadalom up. meg szegése. Ezt nem én találtam. That's definitely ordinary Sangha. Ez természetesen you hétköznapi Arya szanga. bin or Hogy Bodhisattva. tudnál Impossible. egy buddhisztatvát, vagy egy nemes árrelény gyűlölni. Ordinary Sangha, you cannot hate. Egy hétköznapi szanga tagot nem lehet Okay. gyűlölni. Rendben That's van. I'm trying to say. Ezt próbálom nektek elmondani. Okay, now Most pedig hopefully I remélem, vagy remélhetőleg try to explain something so you understand. megpróbáltam valamit elmagyarázni, The reason remélem behind. megértettétek, és hogy mi az okok emögött. As I said before, Ahogy már korábban these mondtam, three jewels ez are a Buddhist három unique. drága Remember? fő a buddhizmus rendkívülisége, vagy So other egyedülálló religions, they minősége. don't have that equal. Más They have vallásokban communities. They természetesen have vannak practitioner communities. közösségek, és vannak gyakorló Of course, közösségek. Christian, Muslim, anybody, they Természetesen have community. keresztények és muszlim But they világban don't is, call Sangha and they de don't put nem equal as tesznek egy God. minőségjelet, például a szanga, vagy a közösségük Okay. és Isten közé. But we are Buddhist, we De mint equal as Buddha. buddhisták, igen, egyenlőséget Important, teszünk, different reason, different különböző ways. okokból és különböző indokokból, saying, de They're egyenlőek. good as Buddha. This Nem azt ordinary mondom, hogy Sangha, bad a one. hétköznapi
But Szanghában important lévő for emberek us ugyanolyan to practice the movement path után, equal. de A different egyenlőséget reason. teszünk különböző okok miatt közéjük. So the reason behind, if I explain Az you, okok mögöttük, ugye, hogyha ismét elmondom, the Patimoksha path ugye a and Patimoksha Bodhisattva path, útján, a Bodhisattva Tantra útján path, és a tantrikus maybe you úton, can, this helps you to understand. de szerintem segíteni fog ennek megértésében. You know, Bodhisattva path, Mahayana path is Tudjátok, a Bodhisattva a Mahayana útján superior than Patimoksha path. Magasabb, mint a And Patimoksha útján, Vajrayana és a Tantra Vajrayana, a path tantrikus út, is superior than Mahayana path. az még feljebb való, mint a So Mahayana why? útja. Miért? How? És hogyan? Is not they go different Nem azt three jelenti, Jews. hogy különböző három Is drágakörről not they beszélnénk. take refuge different Ez nem Jews. azt jelenti, hogy Remember? különböző It's drágaságokba still three vennénk Jews. menedéket, ez még mindig a három Same three drágakő, Jews. még mindig ugyanaz a három Okay. drágakő. But then why become superior? De miért válik felsőbbrendűvé? Because the skills, A the knowledge, the wisdom módszerek, a and tudás, a bölcsesség and miatt, the methods, or you can say és a skills. módszerek, vagy az ügyes eszközök miatt. For instance, Például someone have no much skills, they have a lot of rock, they mondjuk can make a valakinek fence or at least can build the house. nagyon sok köve with van, rock. tud kerítést vagy házat építeni a kövekből. That's all they can do. Ennyi, amire fel tudják But használni. somebody have more skills, Aki ennél ügyesebb, és or some machine van valami fajta as eszköze, considered skills, ugye, they can make much nicer than normal rock. akkor sokkal szebb dolgokat like tudnak kihozni ezekből a kövekből. Bodhisattva path. Ez lesz a Bodhisattva útja. But someone De valaki knows how to take the gold from the rocks. Valaki azt is tudja, hogy a kövekből az That's aranyat hogy tudja Vajrayana path. kiolvasztani. Ez pedig a Vajrayana útja. You see, same rock Látjátok, ugyanaz a kő have better and better way user. egyre és egyre jobb felhasználással. Similarly, Hasonlóan the Patimoksha path, Bodhisattva a path, Patimoksha, Bodhisattva út and Tantra path, és a tantrikus út same person like us, ugyanaz az ember, mint same three mi, Jews, ugyanaz a három same drága teacher, kő, same Sangha, ugyanaz a everything láma, same. ugyanaz a közösség, minden But they have ugyanaz, a different view, de más different nézőpontjuk van, understanding. más So megértésük. become superior. Ezért válik felsőbbrendűvé. I'll give you example. Adok egy példát. Patimoksha path. Patimoksha megközelítés. When say three Jews Amikor azt mondjuk, hogy három take, drágaság, they say take amikor refuge ők three mondják, hogy Jews, menedéket veszek a but három more drágaságban, emphasize Buddha, Dharma, and Sangha is ott inkább Buddha és How do you say? Dharmában a hangsúly, less. és a Sangha They egy don't kicsit say kevésbé less. fontosabb. Ugye ezt Never. nem mondják ki, soha nem But mondanák when ki, the hogy a Sangha az practically, kevésbé fontos, de amikor not so much. gyakorlatról beszélünk, akkor kevésbé That's fontos. why they don't say, oh, your teacher, if you disturbed this, then you go to hell. Nem mondják azt, hogy ha megzavarod a say that. mesteredet, akkor pokolra jutsz. The teacher is
enter you know your rules, everything you know very well, enter then usually say 10 years. Általában azt mondják, hogy 10 év, mire jól megismered a mestereket, You have to listen them. és 10 évig kell But they didn't hallgatni say, rájuk. oh, your teacher is a Buddha. De azt nem mondják, hogy a te mestered Your az teacher Buddha, is more important than your és any sokkal other fontosabb, relationship. mint bármely más kapcsolatot say that. ebben az életben. Nem hangsúlyozzák ezt, But the Bodhisattva path, de a buddhiszattvák útján they call the best. Your teacher is the best friends. de a buddhiszatva Best úton friend means a more legjobb than barátod parents, a more than mesterek, anybody. és fontosabbak, mint a szüleid, fontosabbak, mint bárki. But still, didn't say if you a little bit upset your teacher, then you Kicsit go to hell. elszomorítod a Didn't say. tanárodat, akkor a pokolra jutsz, ilyet sem mondanak. And Vajrayana, the Tantrayana, És a Vajrayánában, say if you upset your teacher, hogyha you csalódást break the okozol first, the a most heaviest mesterednek, akkor a legerőteljesebb, vagy a commandments, fő bűn, some- vagy the Samaya, úgymond the holy fogadalom, commandments, a you szent break. fogadalmot megszegted, a szamaját. If you not purified, not confessed, not Hogyha nem, purified, nem bánod meg, and vagy then nem the mondod consequence el, is the Vajra here, the deepest. akkor a legmélyebb vajra, a pokolra jutnak. Some people can think, oh, this Vajrayana is terrible. Valaki azt mondhatná, hogy ez a Tantrayana vajrayana, ez terrible. borzalmas, ez a tantrikus út. They can see that, think that Is in different lehet, view. és így is ránézhetnek But all Buddha különböző taught. nézőpontból, de ezt mind Buddha tanította. Why Buddha make? When we talking about that, Amikor teacher- ezt mondjuk a mesterről, can a you tanáról, understand? The teacher is like part of Sangha. akkor Think látjátok that way. a It's mestert, easier. mint a szanga részeként. Of course, in Tantrayana says Természetesen the teacher is a embodiment of everything, all Buddha's 10 directions. ugye a 10 But irány és 3 idő minden Buddhájának What megtestesülése, a appears for tanárunk you is normal human being, right? az, The hogy ahogy teacher megjelenik, az egy appears normál emberi for you formában is normal jelenik human meg. being. Egy So hétköznapi normal emberi human being lényként, és is hétköznapi definitely in the emberi part of Sangha, right? lényként pedig Even you természetesen a don't understand how szangának a can is része. Buddha, how can Lehet, the hogy nem embodiment érted, of hogy all lehet mandala, minden mandalának a but you megtestesülése, definitely minden understand buddhának a as megtestesülése, human. de mint And egy so emberi then is lényként your azt one of látod, Sangha és member. ezáltal valamilyen You szanga definitely tagnak is understand that way. felfoghatjátok. Szerintem ezt így biztosan látjátok, vagy This Sangha megértitek. member is De ez why a it becomes so Sangha important. miért válik olyan hihetetlen fontossá? Because I said before, the rock Ezt már mondtam korábban is, ugye, a kővel kapcsolatban. only little bit skill can make fences. Egy For kis them important the rock, but módszerrel not már very tudtok important. Just making kerítést fences. készíteni. But you can make marble. For them is more important, more expensive. De the same rock, ugyanabból but the a kőből Vajrayana here- márványt is tudtok kivenni. More important because you can take the gold. És a legfontosabb ugye a Vajrayana útján, hogy az aranyat ki tudjátok Or you belőle can, there's also olvasztani. skills how you can Vagy make vannak rocks can olyan, make gold. ügyes módszereitek, hogy Is that hogyan skill? tegyétek a kőt aranyá. Then Ez egy this- képesség, ez egy módszer. Teacher is more important Ez than a- all Buddhas. Ez a mester fontosabbá válik, mint Talking minden about this Buddha. ordinary teacher, okay? The Erről a ordinary teacher hétköznapi- appears ordinary. Ugye hétköznapi emberként megjelenő mesterről beszélek. I think often people thinking, oh, teacher is so Általában important ugye az because emberek azt because gondolják, hogy ez a it's hétköznapi emanation of mester Buddha. minden Buddha megjelenése. Yes, that Igen. text said, Ugye ezt mondják a szövegek, but de emanation of Buddha or a not Buddha is megjelenése not vagy nem, really important. ez nem The more ez a important is fontossága. your own
perception, A fontos a mi your own saját skills. meglátásunk, a mi saját Just same as módszereink. you can make rocks gold. Ugyanúgy, hogy mondjuk a követ aranyát tudod változtatni. You see, the difference become Látjátok a is all különbségeket? subjective, not so Ez much mind objective. When szubjektív és nem we is explain in objektív. something objective, Amikor valamit is objektívan explained for elmagyarázunk, children. akkor ez a gyermekek But when we understand like subjective, amikor then you are szubjektív, tehát alanyi intelligent. ként értjük meg, akkor intelligensé, vagy intelligensnek nevezhetjük. When we tell fairy tale or Amikor stories tündérmeséket for children, mondunk, vagy történeteket gyerekeknek, even animals, we talk like human. még the az children. állatok Otherwise, they don't és understand. úgy beszélünk, mint a gyerekekhez, But különben nem adult értenek people, we minket. not De a felnőttekkel, as human, the animals. de nem úgy beszélünk a felnőttekkel, mint thing. ahogy a kis kedvenc állatainkkal beszélünk. When you időnként. understand well, Ez ugyanaz, if you amikor jól are Vajrayana megértitek, practitioner, és Vajrayana gyakorlók vagytok, then you understand this ordinary human teacher akkor is megértitek, more hogy a important hétköznapi than emberről all abban Buddhas. megjelenő mester It's not sokkal saying fontosabb, they mint are minden buddha. better than Buddhas. Nem azt mondom ezáltal, hogy jobb, mint It's buddha. definitely not better than Buddhas, Természetesen especially nem jobb, mint this Buddha, appear the teacher. hiszen ebben a megjelenés, ebben a mester What megjelenésében. reality behind, we don't know. De hogy mi But the a valóság appearance, mögött, azt the nem ordinary tudjuk, de teacher ami is, how can be megjelenik, vagy egy more hétköznapi important than tanár Buddha? No megjelenik, possible. hogy lehetne But, fontosabb, mint Buddha. no better than Ez, Buddha, impossible, but nem- more important than Buddha. Ez nem lehet, de fontosabb kell, hogy legyen, mint Buddha. Okay? Rendben van. Similarly, why I explain you Ehhez this? hasonló, Because miért this is magyaráztam something el, already people already well known. mert ezt az emberek már But Sangha, nobody szerintem explain tudják, like this way. de szerintem So a that's szangát why még senki nem for magyarázta el you így. to explain, the teacher, or same Ezért teacher have different Ugyanaz a, understanding and different effect on the path. hogy a Similarly, különböző Sangha felfogással különböző also in Vajrayana more important. célokat valósítanak The meg. same Sangha, the ordinary Ugyanaz a Sangha, szanga, ugyanaz a more hétköznapi important. szanga, for your path, a for mi your journey, utazásunk, for a mi your útunk miatt, és sokkal fontosabb, progress. a mi the fejlődésünk path. véget az úton való fejlődéshez. Okay? Rendben van. So you have to understand this way. Ezt így kell értelmezni. Okay. Rendben van. Now I want to talk something a little bit practical Szeretnék and egy kicsit more like gyakorlatias human. és főleg emberi megközelítésből beszélni, But we distinguish Dharma and human, és különbséget tenni a Dharma and then what és you can emberi do lények between. között, és mit tudunk a kettő That we're going között to talk tenni. about, okay? És erről is beszélünk. When Sangha members Amikor a szangatagok not get along each other, nem jönnek jól don't like egymással, each other, nem kedvelik egymást, whatever reason, valamilyen okból kifolyólag, what we do? akkor mit tegyünk? That's we're going to talk about. Erről fogunk This most is very beszélni. important. Ez nagyon fontos. Why? Miért? Because these challenges Hiszen ez a kihívás, could become to not everybody, but many lehet, people. hogy nem mindenkit ér el, de nagyon sok ember So what to meg do? kell szembenézni ezzel, akkor mit? Mi a teendő?
And then we compare és ordinary majd people, összehasonlítjuk non-practitioners. ezt a nem gyakorlókkal. Let's say non-practitioners, Mondjuk a nem gyakorlók, you work together, somebody, tehát nem gyakorlókkal együtt many people dolgozunk. work together in company or whatever. Mondjuk egy cégnél nagyon sokan One of együtt the dolgoztok, colleagues és az egyik you don't like kollégát at nem all. szereted, egyáltalán nem really kedveled, annoying. borzasztóan zavaró, What idegesítő. usually do? Mit teszünk általában? You have to pretend. Ugye úgy tetetünk, vagy You úgy have to pretend tetetjük, like them. hogy kedveljük őket, And you try to not say anything bad és semmi rosszat nem próbálunk because they're mondani, going to fire you mert or whatever other reasons. bajba keveredünk, vagy mások Basically, miatt. Only way of dealing, Itt az you egyedüli just megoldás, pretend hogy and angry and megjátszunk suffering inside, ezt a but haragot outside és you fake and try feszültséget, to make nice. ezt lenyomjuk, és kívülre magunkra erőltetünk valami kedvességet, If mosolyt. Sangha member you don't like, A szangatagok közül, ha valakit nem should we do that szeretünk, or akkor something else? ugyanezt kell Think tegyünk, vagy about that. valami mást erre, ezt gondoljátok át. Because usually Sangha members, their understanding is, A szangatagok vagy értelmezéseit, I don't like this person, hogy but azt mondom, hogy nem I kedvelem ezt can't a say személyt, anything. I break nem a vow, mondhatok neki can't say any semmit, bad akkor fogadalmat things, and szegek, then I break semmi a vow. rosszat nem mondhatok, mert fogadalmat Or fogok sometimes szegni. They pretend, even Vagy they don't tettek, like, they pretend még they are okay. hogyha nem is kedvelik, azt mutatják, happen? hogy rendben van, hogy kedvelik Do egymást. you happen for you? Ez veletek megtörtént, vagy others? veled megtörtént, vagy Have you másokkal seen? megtörtént? Láttatok ilyet? So, regardless what text say, Teljesen Oh, mindegy, hogy you mit can't mondanak a say anything. szövegek, ugye, hogy nem mondhatsz neki semmit. the Sangha member, because you ugye, break a vow, szangatagnak, third ugye, vow. mert a harmadik fogadalmat megszegnéd. Bad explanation. Ez egy The rossz reality, magyarázata, hiszen a valóságban You should not be like the work colleagues. hiszen nem The kéne, samsara company work colleagues, what they do each other. You should not do that. ugye, amit a What munkahelyen you a do that, what kollégáddal you should do, csináltál, nem azt kéne tedd. the best possibility A legjobb, when you don't like, amikor You valakit nem annoying? kedvelsz, aki zavar téged, you look inside yourself befelé, rather than, befelé oh, this figyelsz, person so bad. és nem azt You figyeled, look inside hogy miért why olyan rossz I az think a, it's so bad. miért gondolom Am azt, I hogy have a annyira little bit rossz. jealous? Am I have a little bit Féltékeny vagyok, competition? Am I versenyzek. have, there is reason Van inside oka you malfind. belül, amit lehet, hogy Oh, megtaláltok. maybe you find, oh, I'm jealous and oh, I'm Megtaláljátok, envy. hogy You find irigyek something maybe vagytok, inside féltékenyek you. vagytok saját magatokba. Then you confess És it's ez your own meg, problem. és ez saját Not problémátok. object, is subjective. Ez nem objektív probléma, That hanem is good. Then you szubjektív, fix that alanyú. way. Akkor ezt megoldottad így. Even you try that, you don't see it, you 100% Megpróbáljátok, is objective. és ugye azt You mondjátok, see hogy is yourself is 100%-osan faultless, really tárgyi, faultless, és teljesen but the other one makulátlan is tiszták incredibly vagytok, bad. és a másik What you az, should do then? aki borzalmasan rossz. Second best, Ez a második legjobb you megközelítés. sympathize. A szimpátiát You keltitek sympathize. fel magatokban, And then you try to be extra kind. és hihetetlen extra kedves Why legyetek. extra kind? Because if you are extra kind, maybe they listen you.
A hihetetlen kedvességgel lehet, hogy meghallgatást találtok, és ez In változtat. gentle way, Nagyon kedvesen, if it's necessary, little bit direct way, egy kicsit but first maybe készletlenül, not direct. de először talán nem First gentle way, készletlenül. then if you're lucky, Nagyon then if you kedvesen, get along és very hogyha well, nagyon jól slowly, maybe kiértek you can egymással, akkor directly, szép lassan lehet you ezt can lead közvetlenül, ezt vezetheted with really good motivation. egy nagyon jó motivációval a That's háttérben. second best. Ez a második legjobb. I mean, why second best? Because Miért ez a második legjobb? it's more likely Több your both valószínű, fault, but you hogy see as mindkettő 100% their hibátod. fault. Mindkettő But still you doing hibája, sympathetically helping. So that's why de it's the egy best, együttérzés but it's second segíthetek. best. But if the best, De you a don't see legeslegjobb, anybody. You nem all látsz if this is senkit. your own fault, you ezt a always see like that saját way. hibádnak látod. But the second best is okay, still it's good, De a második megoldás is egészen jó. you know. Igaz? And then third best, És a harmadik legjobb, difficult for you sympathize and be extra kind and nagyon everything. nehéz számodra hihetetlen kedves lenni, vagy So you szimpátiát say felkelteni you find a magadban. way. Így megtalálsz egy olyan utat, Even you have to be a little bit fake. még You hogy try to be a kicsit little bit fake tetteted kind is, egy and kicsit say, find a tetteted way. magad, Can we talk proper? és megkéred, hogy And you sit beszélhetünk. down, find the time, make time, Megtaláltok, sit down vagy and discussion. időt hagytok arra, hogy beszélgessetek. But if you talk dialect, sometimes then you see, oh, okay, it's not bad as I thought. Ugye nagyon sokszor a kommunikációban rájövünk, hogy nem olyan rossz, mint amire gondoltunk. Probably you, then is a little chance you can Egy kis fix. esély, hogy your relationship. ezt a kapcsolatot rendbe hozzák, There's a chance you fix your perception. és a saját nézőpontunk Many things are rendbehozása, ez nagyon sok mindent ugye megnyit. If you cannot do all of this, Hogyha mindezeket you are képtelenek vagytok, incapable to do any of this, hogyha bármi ezen felsorolt dolgokra képtelenek lennétek, then what do you do? akkor mit csináltok? You are really hungry inside, Mondjuk nagyon mérgesek vagytok belül, hihetetlen düh van bennetek. you say it or don't, you pretend you're not hungry. Which one better? Mondjátok, vagy úgy tetetitek, hogy nem csátok be semmit. If you have a little kind, Hogyha egy or kicsit at least vagytok honest, kedvesek, vagy legalábbis őszinték, even you say it még hogyha badly, ki is mondjátok, még rosszul a is, little bit better than you lehet, just hogy egy kicsit pretend jobb, mint hogyha azt inside tehetnétek, incredible angry, hogy jealous belül and suffering, hihetetlen but féltékeny, pretend say haragos nothing, vagy, de pretend. úgy tettek, That's mint not hogyha good. semmi nem történne, ez nem jó. Better to say it, De sokkal jobb, ha ezt kimondod. say badly, oh, you are so bad, or you are like this, or whatever you said it, Vagy better to say it. sokkal jobb, ha ezt kimondod. But what you have to try to do Beszélünk this, erről, de amikor ezt even you megpróbáltok say it, megtenni, még amikor ki is mondod, is say it is enough for you, and you not continue clinging on this. és hogyha ezt Instead, you próbáljuk just say it is elengedni, enough. hiszen ebből a kimondás ez elegendő. Can this you just say it? Can you feel a little bit better? Azáltal kimondtuk, ezáltal kicsit megkönnyebbülten érezzük That's magunkat, vagy if jobban, yes, that hogyha is erre a azt little mondom, bit hogy better than igen, zero. akkor ez már jobb, mint a nulla, vagy a A little semmi. bit better than pretend. De jobb, mint hogyha csak In inside you tettetnéd, had it. de legbelül pedig utálod. Okay?
Or you can third person brain, Mondjuk egy and harmadik let them személyt is mediate, lehetni, and then aki you feel vezeti better, ezt a and then sometimes beszélgetést, a little bit egy close kicsit each other, jobban érzed and magad then you make ettől, progress from there, és slowly, slowly. ezáltal egy kicsit lehet fejlődni. This is a little bit better Ez egy kicsivel jobb, than pretend, mint csak tettetni pretend and lie. és hazudni. Why? Miért? Because there's a little chance Hiszen van egy to kis fix lehetőség, hogy ez and megoldódjon, improve. és fejlődéshez is vezethet. But how much chance, how much degree De chance, hogy ez milyen depend százalékban, what you say, akkor what ez your azon reason, múlik, hogy mi a te okaid, és mit mondasz, how you behave. hogyan viselkedtél. Many things. Nagyon sok dolog van, But still better than de sokkal jobb, pretend mint csak no tettetni, angry. hogy nem vagyunk mérgesek, Far way better than Sokkal gossip jobb. and backbiting. mint amikor The worst pletykálkodunk, vagy Is hátramutásos backbiting tartunk. and gossip and make fun of. Ez ugye az a legrosszabb, amikor Why that's kicsúfoljuk, worse? Do you know why? és Because hába it támadjuk, shows yourself mert a ez no magadnak practitioner, megmutatja, zero hogy practitioner, nincs because you gyakorlás, don't have even sympathy. még csak your szimpátiát se companion, éreztél a saját Let's say if you have társaddal journey kapcsolatban. walking somewhere, Mondjuk együtt your utaztok companion valahova, és broken van a egy leg, társad, és you mondjuk make fun. eltörli a lábát, és mondjuk Zero csak sympathy. kiröhögni, It's vagy similar like viccet this. csinálnál belőle. Ez Even if it's ugyanolyan, 100% this person's fault, még ha 100%-osan is still az you az can't ember make hibája, fun, akkor sem because we are nevethetünk not ki, ordinary people. hiszen We nem are hétköznapi going emberek journey to vagyunk, hanem enlightenment. a megvilágosodás felé There is vezető úton vagyunk there's egymás no társai. enlightenment path without Nincs any megvilágosodás kind, zero kindness. nulla You kedvesség know, you making nélkül. fun of them, Ugye kineveted you- őket, backbiting ugye nyomogatjuk a hátsó gombjaikat, is the worst. ez a legrosszabb, Worst for yourself. ez a legrosszabb saját magunknak. Okay? I hope you understand this. Nagyon Why? remélem, hogy ezt I megértettétek, hogy explained miért. why. Elmagyaráztam, hogy miért. Okay. Rendben van. You know, usually one thing I Általában want to say, then finish. ezt is szeretném még elmondani, aztán befejeztem. You have to learn this. Ezt meg kell tanuljátok. Usually people say, oh, he's Általában so az emberek bad azt mondják, hogy because annyira he told rossz, me that. hiszen ő azt He mondta told me, nekem, I said, I'm ugly, azt mondta, hogy csúnya vagyok, ugly person. egy Or he rossz ember said vagyok, me, I'm a bad person. vagy azt mondta, hogy rossz Or ember he or vagyok, she told me I have legyen az férfi vagy nő, horns. vagy I'm a szarvaim vannak, demon. egy démon Or I vagyok, have horns like a cow. vagy or mint I egy have tehén, Wings like a tiger, or what do you call bill. So people are angry, right? ezért az emberek He ugye said me even mérgesek, that. ugye, She said me even that. I'm so Yeah. angry. nagyon mérges vagyok, mert csúnyákat But mondott the rám, problem ökörnek, is, tehénnek, vagy butának, we vagy are angry démonnak nevezett, de mi because a who's mérgesek angry, vagyunk, ki mérges. you know, who's saying that, we need not talk Yes. about that yet. Azt, hogy ki mondja Who ezt, is arról nem angry beszélünk. because others people saying that? Why are you angry? Miért vagy Oh, because mérges? he said me that. He said me this, she said me this. Ő ezt mondta, ő azt mondta. Hello, what's the Hello. problem? Mi a probléma If you ezzel? are not a bear, Hogyha te then nem someone egy say you medve are bear, vagy, és what's the te problem? medvének You not szólít, become a akkor bear. nem válsz You don't have medvévé. horns. Somebody say, oh, you have Hova azt horns. You mondja must be valaki, demon. hogy démon lehetsz, You mert are not szarvaid demon, you have vannak, no nem vagy horns, so what- démon, és what is the nincsenek problem? szarvaid, akkor mi a probléma? The problem is A probléma, you don't have confidence.
nincs magabiztosságod within yourself. magadban. You believe, És you know elhiszed, you have many problems. vagy elhiszed, That's tudod, why hogy sok somebody telling problémád you a van. little bit, then Lehet, you hogy very easily valaki are offended. egy kicsit mond, és If akkor you már have confidence, megbántva I érzed have, magad. I'm completely pure. Tökéletesen Why are you tiszta angry? vagyok, akkor miért vagyok mérges? You don't need angry. Nem szabad mérgesnek legyél. The other, A másik, because you showing you have no love and ugye azt kindness. mutatod, hogy nincs Because szeretőkedvességed. someone, even you have no horns, just say horn, Még amikor you azt just mondják, angry. hogy van szarvad, és ettől Somebody say mérges you are leszel, ugly, you valaki just azt mondja, hogy angry. ronda vagy, és ettől mérges leszel. If you are not ugly, Hogyha nem if vagy someone say csúnya, ugly, you és not valaki azt become mondja, hogy ugly. csúnya, attól, hogy valaki azt mondja, hogy csúnya vagy, nem válsz csúnyává, vagy rondává. That means you have no confidence. Ezért ez azt jelenti, hogy You nem are vagy okay, egész comfortable with how you magabiztos, look at. csak look at. nagyjából vagy That's why megelégedve we are angry. magaddal. Ezért vagyunk Insecurity, you know, mérgesek. insecurity. Nem vagyunk elég And biztonságban. lack of confidence, lack of Ugye magabiztosság kindness, hiánya, lack of kedvesség patience, hiánya, lack türelem of hiánya, tolerance türelem, is tolerancia all hiánya. is our own problem. Ez a mi saját problémánk. You see that? Ezt látjátok? Usually, Általában somebody say, "Oh, I'm a bad." valaki Then azt you mondja, say, hogy "We rossz argue vagyok, back." és akkor Oh, you visszatámadunk, are worse than me because you mert this, rosszabb this. vagy, mint én, hiszen te ezt és ezt tetted. That means Ez azt jelenti, you immediately, it doesn't matter the other one is so bad. teljesen mindegy, hogy a You másik immediately nagyon show rossz, de you are as bad egyből as the other one. ugyan azt mutatod, hogy ugyanolyan Is you rossz vagy, mint showing a másik. Ezt yourself, not the other one. nem a The másik. other one, okay, very bad, okay, A already. másik is nagyon But if you rossz, really better than him or de her, hogyha te jobb vagy you should nála, not react, akkor nem szabadna reakcióba lépni. but we react. De reakcióba, tehát akcióba Sometimes lépünk. react equal, sometimes react Lehet, even hogy worse. egyenlő, vagy lehet, hogy sokkal rosszabb. That means you show yourself as worse than the other one. Ugye sokkal rosszabb You prove. is látunk. It's not a other people bizonyíték. proving. Nem más bizonyítja. Bizonyítjuk, hogy sokkal rosszabbak vagyunk. You see? Látjátok? The purpose you try to, I'm better than you. Ugye az I'm better than him or her. bizonyítás, ugye alapvetően, But hogy jobb you vagyok, showing you are jobb worse than vagyok, them. mint ő, és a bizonyításnál azt látjuk, hogy sokkal rosszabbak vagyunk, mint ő. You Ugye see? Any Tehát reaction viszonyosodok. distance Minden ilyen is reakcióval, you vagy proving minden how ilyen you are bad. dologgal, csak azt bizonyítjuk, hogy mennyire rosszak vagyunk. Bocsánat. The purpose is different. We try to, I'm better than you. That's Ugye you azt try to mondom, hogy approve it. Azt próbálom But the bebizonyítani, hogy jobb effect vagyok, is mint the te, opposite. de maga a hatás, amit ezáltal elértek, az, hogy rosszabbak vagytok, mint más. So that majority people understand this way. Ez The általában only többet very így low gondolja. quality like you, they think, oh, ha, that's good. Bocsánat. És akkor nagyon kevesen csak azt kell, hogy So that's why, ez rendben van. please, not harm yourself. Ne bántsátok magatokat. Szépen kérlek. Not benneteket. taken out of the path of enlightenment. Ne térjetek le a megvilágosodás Is your útjára. sangha, Ez a ti is your szolgálatok. companion. Ez a ti Even they are társatok. so bad, you Még need akkor is, help hogy them. nagyon rosszak, not a make fun of. segítségre van szükségük, és ne vessük ki őket, vagy ne Unless they csúfoljuk őket, never ha csak receive the help. Always reject. mindig, You can try many times, ugye nagyon sokszor próbálkoztunk all the time segítséggel, maybe then you de can't. elutasítottak, But you akkor never nincs give mit up in the tenni. mind, De a even you tudatunkban give soha ne up adjuk in the fel, action.
még hogyha cselekedet szintén fel is adjuk. Sometimes we have to give up the action because we have limited time. Cselekedet szintén lehet, hogy But sokszor mind is feladjuk, not limited, hiszen you ott never give up. korlátosak vagyunk, de a tudatunkban nincs Why never give korlát, up? ott sose Because bodhisattva fel. vow, you know, hiszen bodhisattva fogadalmunk van. or the 18 and 46, or the essence is you never give up one Mind a sentient being. 46 Never in the fogadalmunkban mind. mondjuk, hogy a tudatunkban soha you nem adunk do, fel egy you are not Mahayana észlelően path. se. You are not Vajrayana path. Ha nem a Vajrayana úton Just vagyunk, remember that. hogyha ezt elfelejtenénk, úgyhogy erre emlékezzünk Okay? mindig. If you have any Rendben van. questions, welcome. Even is late, Hogyha but van it's important. kérdésetek, akkor tegyétek It's fel, as long as hiszen már related késő with the van, subject. és kapcsolódik a témához. If you have any questions, you can add them to the Q&A in Zoom in your own language. A You saját can also nyelveteken a add Zoomba them on feltehetitek, Facebook. és a Facebookon and we will is ask. kérdezhettek. Oh. Okay. You prepared the questions, but I have one thing Még forgot egy to say. dolgot szeretnék elmondani, amíg a kérdéseket előkészítek. Buddha, Dharma, Sangha, Sangha equally important, egyelően fontos, but de for us, nekünk, for us, even Sangha is more important. de You know talán why? nekünk még a Sangha sokkal The fontosabb. ordinary Miért? Sangha is A even more hétköznapos important. Sangha még Why? fontosabb. Miért? Because we have to do the job. Mert nekünk kell a munkát elvégezni. You know, the Buddhas, Bodhisattvas, they Buddhák és already done bodhisattvák, job. They already ők már doing elvégezték a trillion munkájukat. times better than us. Trilliószor jobban We tesznek, are mint mi. practically, we go together and do it. Mi csináljuk ezt gyakorlatilag együtt, és ezt For mi instance, hozzuk létre. If we are Például van egy nagy if we cég, do very well this company, és ebben a cégben nagyon jól we dolgozunk, need role models, akkor kell egy inspirational role models, inspiráció, meet kell egy igazi other companies példa, or stories or whatever. egy történet, But vagy the job we bármifajta have to do. példa, de maga a munkát So azt that's nekünk kell why the Sangha végezni. community, Ezért Sangha mondom azt, hogy unity a Sangha közösség is for us practical level egy more gyakorlati important szinten, ez than talán Buddha, sokkal more fontosabb, mint important than Buddha, és sokkal fontosabb, mint Dharma, a Dharma. because if we have unity, we can Hiszen, hogyha achieve egyesülünk, so akkor many things. nagyon sok And mindenben tudunk élni. even we can achieve golden age, És még az transform this world. aranykorba is el tudjuk ezt a Everything is világunkat about transformálni. unity. Ez mind az egységben But az erő, az individual egységben Dharma múlik. practices not happen with that. Golden De age, egyénkénti huge dolgok achievements gyakorlás, never happens. azt nem Only fog individually. megtörténni. Csak személyenkénti That's why, aranykor in tud így general, eljönni. Ezért Buddha, Dharma, általánossága, Sangha ugye is Buddha, Dharma, equal. Sangha But for us egyenlőek, de practically, számunkra gyakorlati based szinten on Sangha unity. ez mind a Sangha egységére Therefore, épül. Ezért whatever we do bármit is teszünk, together, együtt, same direction, ugyanabba az same irányba, purpose. ugyanabból a célból. Not, oh, this is I want to do. Nem Oh, arról this van, is hogy ezt szeretném én csinálni, vagy ezt not akarom consider as like tenni. your own business. Ne egy saját Your own üzletednek personal wishes. képzeld el, vagy egy nagy Please, put it személyes together. vágyaidnak. Buddha said Kérlek, it. dolgozatok együtt. De Buddha Or azt mondta, together, hogy együtt, broom, hogy együtt sepregettek, vagy sepertek. you, how do you call it? You sweep the path with broom, Ugye, many sticks hogyha together, you can sweep. But one single stick, you can't. ugye, hogyha a same thing. seprűben Or csak unity egy can do anything. szál van, So just akkor ezt remember nem that. tudunk So sepregetni, that's why minél jobban meg van kötve, minél több szála van, annál jobban achievement tudunk level, tisztítani. global achievement, Ahhoz, hogy a globális level, szinten ezt the megvalósítsuk, Sangha unity a Sangha is number one egysége important. az a legfontosabb. and personal level. És személyes szinten, vagy Sangha egyéni is szinten your opportunity a to Sangha a develop ti your patience, lehetőségetek, your hogy tolerance, your kindness. türelmet, kedvességet Not thinking else well. Please do tanuljatok, it vagy Sangha. fejlesztetek, és ezt a I'm Sanghával not talking about tegyétek, ne only másokkal.
our Sangha, nem csak a mi Golden Age szanghánkról Sangha. I'm not beszélünk, only talking this. I'm talking any Sangha members. bármilyen szangha Anybody listen. közösség tagjához You know, szólók, aki We all actually together. We mind all együtt follow vagyunk, Buddha's path. hiszen mi mind Buddha tanításait So, követjük. We have to do together. Ezt mi nekünk If együtt we kell not do végeznünk, together, we hogyha become nem együtt like végezzünk, Hinayana. akkor úgy fogunk You understand? Nor Mahayana, nor mint a Vajrayana. Hinayana, nem is mint Mahayana So vagy just remember Vajrayana gyakorlók végezni. All these Erre bad Sangha emlékezzetek. members also Mindezen our kellemetlen opportunity vagy to rossz practice. vajrat Just remember that. testvérek, ezek mind Okay? lehetőségek a For fejlődésünkre. samsara, you Rendben have van. disciple A children is szamszarában unfortunate, mondjuk van egy still szerencsétlen you have to take fogyatékkal care of them. születő gyermeked, de még mindig But gondoskodnak for kell róla. enlightened path, De a bad megvilágosodott Sangha úton, members, ugye egy difficult Sangha kellemetlen, members vagy egy nagyon nehéz, vagy egy is zavarodott still our dharmatag, opportunity ez a mi lehetőségünk, to take care of them, hogy to gondoskodjunk develop róla. our bodhicitta, kindness. Okay? Bodhicittát fejlesztünk ki, kedvességet, rendben So van, then we can achieve unity. hiszen akkor so we can egységet tudunk achieve elérni, anything. és akkor mindent el tudunk érni. Thank you. Nagyon szépen köszönöm. Okay. Our first question. Rinpoche, is it right or okay to point out the shortcomings of others in order to help them? Or do we just look at ourselves regardless of what others do and not point out their és issues? nem mondjuk meg, hogy mi a gond másokkal. Whenever you point out, you have to Amikor consider erre rámutatsz, a few mások things I hibájára, mentioned. You have to listen again. akkor So, hallgassátok újra a tanítást, kérlek, first, to make sure your hiszen perception is correct. először legyen a ti You examine that meglátásotok again, helyes, not just straight away. ismét vizsgáljátok And meg, ne second, csak úgy if yes, then your felindulásból, motivation. You és check your own hogyha motivation. And vizsgáljátok meg a third, your skillful. motivációtokat, There's any és skills you nézzétek meg a can use. módszereiteket, hogy milyen Not módszereket just tudtok without thinking, do felhasználni. everything. Ugye nem gondolkodás So, nélkül, csak belevágni all és check all of them, felindulásból, then is vizsgáljátok meg mind a all hármat, correct, mind a három then you can try. teljes, akkor But megpróbálhatjátok, always have igen. to be skillful. De ez legyen ügyes eszköz, Yeah, otherwise, egy ügyes yeah, módszer, hiszen people has különben limitation. ugye az emberek korlátosak. Rinpoche, I do not feel stable enough Nem to vagyok stabil approach the eléggé Sangha or the community with Hogy my a- deluded mind. a The közösség. Buddha and the Dharma stabilize me while I feel destabilized with the Sangha. Tehát a Buddha és a Dharma stabilá tesz engem, de I guess a what should they Sangha, do? azt hiszem, az instabilá mit tehetek, ha jól értettem You a don't have to kérdést. see Sangha members are perfect. You A you have to see szangatagokat nem as kell they're trying. tökéletlennek, They're vagy tökéletesnek trying, but they have látni, de a az lot of igyekezetüket limitations and kell weakness. látni, nagyon So sok your gyengesége és korláttal. Opportunity to try Ez a to mi be lehetőségünk, tolerant with them. hogy At least türelmesek tolerant. Tolerance is legyünk, not so good és elfogadóak. considered, but that's the worst scenario is tolerant. A legrosszabb esetben is Worst scenario, elfogadóak but maybe legyünk. it's your own problem, maybe not Ez theirs. lehet a saját problémád, és nem az So ő that means you need problémáid. to improve in Ez this jelenti way. azt, hogy They're given fejlődnöd you kell, opportunity to Hogy- improvement. hogy lehetőséget But if you kapsz a never try, fejlődésre, de then you hogyha never sose improve. próbálod meg, You cannot akkor avoid sose it. You have to nem tudsz face and ettől try. szembe kell nézni, és meg kell próbálni. Okay. Rendben The van. next question, A Rinpoche, következő kérdés, Rinpoche, is how do we proceed if hogyan, there are those bad people hogy azok are a not kellemetlen okay? emberek, If the bad person in the Sangha is Mondjuk not van egy behaving kellemetlen badly ember, towards me or us, mondjuk ez nem but they are kellemetlen velem speaking szemben, badly about the Lama or De breaking rossz- their samaya de mondjuk and rossz dolgokat actively mondanak creating a disharmony lámáról, és in the Sangha. diszharmóniát kovácsol a Should we közösségben. keep them close and just go on, or Ezt, break contact if we are not able to help them, or what should we do with Mit csináljunk ezekkel az Samaya emberekkel, breakers. akik fogadalmakat szegnek in the community? a közösségen belül?
if this person is doing it that Ez a bad, személy is not ennyire just you rossz, aware, nem but csak all other Sangha members. te vagy ennek If they are tudatában, aware hanem mások together, is. then you can have Sangha discussion what to do. Ha Not one együtt person's látjátok, decision. akkor ne egy ember döntsön, hanem legyen egy közös You know, megbeszélés, és discussion együtt and how can I döntsetek, help this person? hogyan How can we tudnátok segíteni ennek az improve this? embernek, Or this person hogyan just tudnátok never fejlődni, listen and it just vagy ez az ember sose yeah, hallgat senkire. whatever you have to you have to have brainstorming with Kell kindness egy and compassion. megbeszélés, egy Not one együttérző, person szerető brainstorming, egy ilyen mindenki belead, amit tud, vagy gondolatokat So összegyűjtetek. Rinpoche, this is a question from one community, but I think it's pretty consistent with all of our Ez egy közösség communities kérdése, de worldwide. nagyon sok They're közösség asking, they szenved have a lot of ugyanezzel. people in the community who Nagyon sok, receive the Kálacsakra Ugye initiation from you. Kálacsakra beavatást And kaptak. they show up to your teachings when you come to town sometimes, És mondjuk but néha they megjelennek, amikor te jössz don't really személyesen, participate in the de nem practice igazán sessions vesznek részt a or be that involved in gyakorlatokban, the community. és nem akarnak a So what közösség can we do to help részeként get these dolgozni. people more involved in our community? Mit I tehetnénk think az any ügyben, group hogy that's had a ezeket Kálacsakra a empowerment has faced közösségi this tagokat challenge. jobban motiváljuk, vagy nagyobb munkára ösztönözzük, vagy az aktivitásokat növeljük. If horse doesn't want to drink water, we cannot force Hát them ugye, drink, you know. ha ló nem akar inni, hogyan itassuk Yeah, meg? so every possibility we can offer, Ugye nagyon sok but lehetőséget if they not felajánljuk, drink, we can't do anything. akkor ha a ló nem iszik, mit tud el We semmit. can't force them. Nem tudjuk Dharma kötelezni. doesn't work in a force way. Ez nem egy kötelezettség, vagy a dharma nem tud kötelességként működni. Rinpoche, can you share some advice for us on how we can be more attentive when we talk about our Hogyan Dharma tudnánk brothers and Rinpoche sisters so that we sokkal don't accumulate a lot of ügyesebbek bad lenni, karma amikor or create a lot a of dharma testvérekkel conflicts? beszélünk, hogy think minél The kevesebb question is rosszat sometimes we halmozzunk probably need fel. to talk just to work out things, but how do we do that in a way that doesn't create a lot of bad karma? Tehát, hogy ne rossz karmát halmozzunk fel, hogyan tegyük When meg you ezt, talking, amikor you beszélgettek, try to always amikor talking to according to the text, mindig a according to the szövegre samaya. hagyatkozzatok, You és a talk like this way, and szamájára you don't talk anything personal. semmi You know, I mean személyes the ne person mondjatok, criticism a person, személyes rather than you kritikát talk the Dharma, felejtsétek el. and then you say we all have to follow this. This is A you dharmáról discussion. You have a discussion beszéltek, distance. hogy mindig Whatever other kell, people vagy doing bad things, megérteni, you can milyen discussion about rosszakat that in Dharma. In the tesznek, Dharma, what say, mit what mond a said in the dharma text, arról, and what Samaya what say. mit mond Distance a you dharma discuss szöveg a without saying this person cselekedeteinkről, doing wrong. és ez szerint So az maybe you have ember mit chance tesz to rosszul, they realize. akkor So lehet, hogy probably az you az have to ember take that felismeri, first step, hogy mit and tesz then you have to rosszul, see what happens. és meg kell nézni, hogy mi lesz ezután. Okay. I need clarification on that one. Rinpoche, how do we relate to people who have Rinpoche, hogyan disabilities? I'm kapcsolódjunk guessing that this is emberekkel, akik your kicsit question, correct me if fogyatékosak? I'm wrong, is about mental disabilities, because Ugye itt I don't think mentális physical fogyatékosságról disabilities would make it difficult, beszélsz. like make it hard to practice Dharma. But anyway, they're asking, how do we share practices with someone who has mental Gyakoroljunk, disabilities? aki mondjuk mentálisan fogyatékos. Mental disabilities, how depend how serious the mental disability, how the capacity of the mental. You always have to offer something they can handle. Only that Ugye olyat level. kell felajánlani az ő szintjükön, amivel tudnak dolgozni, és ennél tovább And they're nem wondering if you kéne had any menni. suggestions on type of practices that might be helpful, Milyen or típusú is it completely gyakorlatok dependent on the level?
tudnál javasolni, vagy a saját szintjüknek Of course, the different level, you know, different level, and simple meaning, if they understand, you can explain the simple meaning. And if simple things they can chant, and you know, like that, they can help that. Then something physically can go, you know, some participation or listening puja, or yeah, it's the most important, of course, you try to explain something. Természetesen, hogy lesz nekik bármit is elmagyarázni. So something their disciple is, you have to see as like some kind of opportunity. You have to make everything is the opportunity. For instance, like if the disciple and then don't have to work, and that is the opportunity, so they can do whatever the limit ways, they can do simple things, making sata, or you know, something, anything they can do. You have to try or help them like that way. És ebben kell őket segíteni, ilyen módon kell őket támogatni. Okay. Rinpoche, let's see. Sorry, there's a few translations. Elnézést, de viszonylag sok kérdést ugye fordítanak most. Rinpoche, how, when we've had like a issue in the community, oftentimes, even if somebody is wrong, there may be too much pride to really ask for forgiveness or work through it. How do we help that process if we have an issue in the community and someone's too proud to realize their role in the problem? You always have to see if someone is very bad, it's their own problem. Not like you making Sangha huge problems. You know, when we consider already this person is so bad and he doing bad things in Sangha, bad things in Lama, which means that means we already said we are not bad as him, right? Or her. So if that case, you just be a good as us, be, and not focus on how he is bad or she is bad. We thought making conflicts. If there is you have skills. This person realizes and making confession or something become a better. You certainly you can do that, but if you're not sure, not focus on that. Just focus on yourself. You show set up good examples. So then maybe this bad person slowly he will realize. Hiszen ez a rossz ember lassan rájön, és egyre jobb lesz. Rinpoche, in this talk you've mentioned the three jewels. Említetted a három drágakövet ebben a beszédben. What are these three jewels that we take refuge in? What do they mean by jewel? Mit jelent jewel means it is precious. You know, the translations call three jewels, but in Tibetan we don't call three jewels. We call kun chuksam. Kun means rare. Chuk means salam. You know, the rare, three rare salam, something like that. But when we say three jewels, that's also similar meaning of the salam, and the real. So not so much because the precious jewels is rare than the rock, normal rock. So that's why it's real, and then precious normal rock, than normal rock. So that's why I call it three jewels. Ezért nevezzük ezt drágaságnak, vagy drágakőnek.
a finom mindenek felett álló, hihetetlen értékű. Okay. Rinpoche, how do we find harmony Rinpoche, hogyan and találunk harmóniát, deal with people that use their limitations as an excuse not to change? és a We all saját, have limitations, so how do ugye mi we mind work with everyone's korlátosak vagyunk, limitations, és ezt a especially saját when korlátainkat people egy don't want to kifogásnak change to make more harmony? használják, és nem szeretnének mások változni. First step is focus on yourself, Magadra koncentrálj, more improve and more skillful. hogy egyre ügyesebb módszereket And if fejleszteni. you can't do that, then Hogyha ezt nem tudod megtenni, second step, the community have tried to work together. a közösséggel együtt kell dolgozni, Together brainstorm or whatever with kindness, not with try to competition, not ez nem competition egy or verseny, vagy egy versengés, hate somebody. vagy valakit Not gyűlölni, that, but you can do that. ezt is If megtehetitek. that's not possible, then you Hogyha just ez nem sikerül, stay away from. No choice. akkor maradj távol, nincs más The worst scenario, választásod. you just have to stay away from. Távol kell really maradni, hogyha ez tényleg But nagyon you can rossz. only stay away from. You don't have any run of any other solution. Hogyha minden másból kifogytunk, csak Run of your akkor capacity. a Only that option, you képességeid vagy stay a away. teljesítő képességet kifogyott, akkor kell távol tartani magad tőle. Rinpoche, how do I recognize the Rinpoche, hogyan feeling of ismerhetném arrogance when it fel arises az in my own mind? Like, how can I tell saját that I am tudatomban? arrogant? Hogyan mondhatom azt, hogy arrogáns vagyok? You have to think of, have you ever fell from anything? If you are fell, that means you had arrogant. Elbuktál már valamit? So arrogant is always before fall. Hiszen a bukás az mindig az arrogancia előtt van. If you are never fell from anything, Ha soha nem maybe you're buktál not so el arrogant, semmiben, akkor lehet, because hogy nem arrogant vagy is arrogáns. more pride than the Az ability. arrogáns ugye a nagyobb a büszkesége, mint a képessége. When we discuss matters in the Sangha, Amikor bizonyos dolgokat if the beszélünk a person who Szanghában, disagrees, azok, he akik or nem she always egyeznek goes to ask vele, Rinpoche and then causes debate. While it is supposed to be something small, what should we do? So I think they're having small disagreements, but somebody instead just goes straight to ask you always for questions and try to solve it. Ugye van valami kis probléma a közösségben, aztán egy tag hozzáfordul Rinpoche, és If the small things always go to the Rinpoche, that means that person is arrogant, and that person is using the Rinpoche. So this person have to be careful. But other people say, "Oh, you are bad because you use the Rinpoche." Doesn't work. But this person should be careful. Ez az embernek kell óvatosnak legyen, lehet, hogy az nem működik, amikor hogy azt mondják, hogy ő arrogáns lenne, hogy ő mindig Rinpoche-hez szaladgál, ha jól értettem. Ugye a fordításokat meg kell várnom a kérdések összegyűjtéséhez, Rinpoche. Okay, Rinpoche, I don't understand what failure and arrogance have to do with each other. I didn't understand your answer. Elbukás, illetve az arrogancia, nem értem a válaszutat, amit adtál. Okay, so if you think you understand something, Dharma or whatever something you think you understand, vagy valami but then hogy érted.
anytime realize és rájössz, not really understood, hogy nem igazán értetted, that means you are arrogant. akkor ez azt jelenti, hogy arrogáns vagy. Yeah, anything. You ever fail means, you know, nobody is trying to fail. Everybody is successful, anything, even you drive or you cooking or you know, you mess up something, you drove your computer, or all of them is some kind of arrogance. That's why we fail. But if we know exactly how to do, you have that real confidence, not arrogant, then we never fail. I don't know how, I can't explain that. That's very simple one. Everybody should understand. Rinpoche, this is a really good question. This person's pointing out that we have a really international community. And so, how do we learn to have more understanding for cultures or tolerance? Because some languages like German naturally sound harsh, and some cultures have more direct and, you know, energetic answers, while others may be less direct and more soft. And so how do we learn to understand each other's cultures to have less jumping to conclusions? Because this person's using German, for example, because sometimes they feel that people judge that they're saying something mean or harsh just because the language sounds harsh, but that doesn't, it's a cultural thing. It's not like the reality of what they're saying. Okay, so that means we have to see as an opportunity. For us, opportunity to have an international Sangha, and then something's very strange, language or whatever appears, then you not just jump in the conclusion, or so bad or whatever. You just have to think, oh, interesting, must be culture or something different. You always consider your own limitation to not understand every culture, and then you make room. Always, whatever appears, you not judge accordingly. Instead, you make a room, your own limitation. You know, maybe they try to be good, help, but their way of doing is maybe like this. So you have to take as an opportunity. You have to consider it as an opportunity and try to learn different cultures and different way of doing things. And the next not many people have that opportunity. Not everybody have that opportunity. We have to see as opportunity to understand the multiple cultures and multiple ways, and you know, so improve our own skills. Rinpoche, then the next question is similar. It's asking if you can say something about how we can better deal with issues of class, working middle and upper class in the Sangha. I think this is more subtle because different classes have different expectations, for instance, of even how much people can give or what's an appropriate type of way to entertain or invite people or relate based on their social economic class, and how do we bridge that with people from all backgrounds in our community? Okay, then we have to remember always, you have to remember what I'm the class. Myself, what class? You just have to remember that. Then you thinking, am I dealing which class? Okay, am I dealing which class? So then try
even I'm lower class, do I have any ideas how to deal with the other upper class? Or even you are an upper class, then you consider, oh, who's I'm dealing with? How can I expect in my own way? And other than that, how can I make more skillful to dealing with the lower class people? And you just have to always be mindful which class you are and who you're dealing with. And how you deal with it, how you deal it. You have to be mindful, that's all. Ez tudatában legyünk ennek. I'm trying to get through a lot of the questions from Rinpoche. This person's wanting clarification. Earlier, we had the question of, two people having minor disagreements and one person always going directly to you to try to solve the problem instead of dealing with their group. And you said that person would be taking advantage of you. So this person's asking, why is asking you about little things taking advantage? Miért szeretné azt, like, how is that taking advantage? They don't understand. Ez nem értik, hogy ez hogy használ ki téged, hogy I thought you talking about in general, but you talking about me personally. Oh no, it could be in general. So they just said Rinpoche, so it could be any Rinpoche. So it's So what is the question? Why taking? You mean why taking advantage, or what do you mean? Why would be taking an advantage of a Rinpoche to go to them for every? Why? Why taking the advantage of Rinpoche? Or using the Rinpoche? If they why? go to We don't know why. We don't know why. We don't know. Every individual have different reasons. Basically, it doesn't matter what reason. It doesn't matter as long as you take an advantage. Then it's not so good. That's all. Az nem a legjobb. Ez a right? Kihasználni, ez nem a legjobb. Okay, for instance, I tell you, mondok egy példát. I never ever report my problems, any of my teacher, entire my life. Okay? Nem fordultam a tanáraimhoz. I have, how to say, a little bit Dharma connection. Maybe I have more like 50 teachers, but it's more. 50 tanárom vagy mesterem. A lot of received teachings. I have 25 teachers. I never ever report even one my problems. Why? Because I thought it's not worth to report in and disturbing lamas. Disturbing means not upset. I'm not considered upsetting lama. No way. But lama maybe never upset. But lama means maybe never upset. But even I take the space, time to report this problem. Instead, lama means something you have report some good things. You know, I have this progress practice, or I did tolerate this, or you know, something you overcome, or anything you progress, or anything make lama please, lama have joy. And that things meant to be reported. It's not reporting all the problems. But I listen all the problems all the time. And I'm willing to listen problems, but hopefully not small problems. If you have a run-off solution, maybe yeah, you report me, I listen, yes. But if I never report
any de én soha nem problems, any beszéltem my teacher ever. sem személyes problémáknak Okay, egyik so tanáromnak vagy probably mesteremnek similar sem. me, the others as well. Azt hiszem, hogy But hasonló vagyok a myself, I never többiekhez, done that. de ezt magam személyként soha nem tettem meg. Rinpoche, this person's asking about the 14th root downfall of respecting women, right? So they're saying, how do they handle a woman that even though they know this woman's not ethical, she's selfish and prideful and is making false accusations, but and making false reports to the Dharma community, but she's a woman. So what should we do? Because we shouldn't disparage a woman. Or if the situation becomes escalated, because if there's broken laws or harmful, should we report them to the police, or should we not report them because they're a woman? Elmehetünk a rendőrségig, no disparage women, not women. A nőket kell tisztelni, nem a nőt. Women. Elfogtátok a nőket. Yeah, I think you have to further. It would help to further clarify. Women is the old woman. Is said you can't disparage because is women. You know, old woman or one woman you cannot disparage because of women. Because of female. You can't. That is if you do, and then 14th break vow. It's not like one individual woman very bad, but you cannot say you pretend. Nagyon kellemetlen hölgy, it's not that. És nem jelenti azt, hogy nem mondhatná neki semmit. You know why made this tantra made that vow? Because our society, even the Buddha time, they have this attitude to women, putting down. So that's why Buddha made this. You cannot disparage because she is woman or all woman. Can't. Means that it's not individual woman so bad, but still you just pretend good. You never say nothing. It doesn't matter. If it's absolutely necessary, you can say it. Of course. Akkor, ha ez szükségeltetik, akkor természetesen ezt mondanod kell. Okay, Rinpoche, if it is obvious that a Rinpoche's close volunteers are using Rinpoche's name to promote their own agendas, such as making a business that profits from Sangha members, or even blocks that Rinpoche's access to that Rinpoche's teaching, should we speak out? Jelentsük azokat, amikor kihasználva te... Yeah, if that is obvious, then definitely you should report because this is not good for themselves. Ez nem jó saját maguknak, ez nem jó nekik, azoknak a követőknek. But we have to investigate, is really bad, or also we can discuss with this person why you do that, and what, do you have any good reason? We have to ask it. Yeah. Ezt természetesen meg kell kérdezni. Just looking to see if there are any other specific questions related to this topic. Okay. I think we answered I think we got all the questions related to this topic. We just have a few comments. One comment is that arrogant people rarely can admit or notice that they even failed. So they're not usually even aware of it. So it's more just how then would they
even recognize their arrogance. If they're az usually too arrogancia arrogant felismeri, az arrogánsak túl admit they arrogánsak failed at ahhoz, hogy anything. felismerjék, hogy elbuktak Okay, volna. so finally, you just remember this. Anybody arrogant or Aki pride arrogáns, or vagy büszke, tricky or vagy trükkös, whatever vagy bármi is is, something we have sympathy. Sympathy, szimpatizálunk not velük, we going to angry with them. és nem leszünk Is mérgesek angry rájuk, is harm yourself. hiszen a méreg You know, have bad consequences az yourself. rossz That's not the hatással lesz solution. ránk, ez nem The a solution megoldás. is sympathy or this unfortunate megoldás person. az együttérzés, You know, vagy how a can I help? szimpátia. If you have a kindness and courage to can help and some skills to help, És hogyha that's the elég best. bátor vagyok, If not, then just és elég sympathy. módszerem That's it. van, akkor Not ez angry. jobb, de a második That's what we try sorban to do, ugye okay? a szimpátia, de ne legyünk mérgesek, tehát a méreg nem erüljön fel. Thank you so much, Ugye? Rinpoche, Nagyon for szépen this köszönjük, Rinpoche, incredible teaching. Many people ezt a wrote thank you hihetetlen and that they enjoyed this tanítást. teaching. Igen, And, nagyon sokan élvezték ezt a thank you for your tanítást, nagyon teaching comments szépen like this. köszönjük, nagyon And szépen Sheriff köszönjük. Gyalma will lead us in the dedication. És Tanya fog vezetni minket a érdemfelajánláshoz. By all these virtuous deeds of accumulated merit, may all beings be rescued from the ocean of Bárcsak ezen samsara, felhamszott where the értelmek tide of erényes aging, sickness, cselekedetei and death is által violently active. minden lény megszabadul a számszára May this merit help utcájától, all beings öregség, attain betegség Buddhahood és halál and be erőszakos victorious of áradáig all the működik. enemies of deceptive Bárcsak ezen erények obscurations. segítenék az összes By lényt the a goodness of buddhaság what I have just elérésében, done, may all valamint beings hogy complete the győzedelmeskedjék az accumulation of összes merit félre and vezető wisdom and gain the true elhomályosulás sacred ellensége bodies. felett. Azon jó Whatever roots of cselekedek által, virtue amit have been megtettem, accumulated bárcsak now or kivétel throughout nélkül the minden three lénybe times, teljesíti az I erényes dedicate them bölcsesség here so that all halmozását, s mother-like elérni a beings may kétszenteste. attain perfect and Most, hogy a complete három Buddhahood. úgynevezett felhalmozott bármer Just like the exalted ones, Manjushri and Samantrabhadra practiced, like them, I rejoice in all the virtues still to come and fully dedicate them as well. In future lives, may I never be separated from my glorious Lama. May I never be separated from the joy of practicing the precious Dharma. May I accomplish all the enlightened Bhumi levels and paths and attain the Buddhahood of Vajradhara. As long as space remains, as long as beings exist, may I remain and expel their sorrows until they reach Buddhahood. May the precious renunciation arise which has not yet arisen, and may that which is already arisen not degenerate, may it increase. May the precious ethical discipline arise which is not yet arisen, and may that which is already arisen not degenerate, may it increase. May the precious bodhicitta arise which is not yet arisen, and may that which is already arisen not degenerate, may it increase. May the precious view of emptiness arise which is not yet arisen, and may that which is already arisen not degenerate, may it increase. May the precious Dharma be respected and remain in this world. The only medicine and cure for suffering, the source of all happiness, is the sacred Dharma. By the power of the three bodies of the Buddhas, the immutable truth of the Dharma, and by the power of the inseparable union of the Sangha, may all our wishes be fulfilled. Just like the morning sun rising in the sky, may these teachings of the unsurpassable great secret of all the Buddhas spread and flourish throughout this world. Through the profound aspirations of the Bodhisattva kings of Shambhala, may we manifest the glory of the second golden age in this world. May all of us Dharma brothers and sisters come to enjoy the good fortune of our courage and commitment. Om Svasti, Dharmakaya truth body, primordially free from stains of elaboration, inconceivable treasury of spontaneous clear light, perfect pristine awareness of wisdom and compassion, appearing completely as the body of the deity, Guru Kálacsakra, please protect us. Virtuous friend who with the two Dharmas transmits an ocean of nectar, the compassionate blessings of Manjushri and all the victor's children that manifest as a magical display of enlightened activities. Beloved guide of incomparable wisdom, may you live a long and healthy life. Endowed with Samaya, Vajra disciples gather like clouds, roaring like thunder, the melodious sounds of Sutra and Tantra ring out, and the ambrosial rain that ripens and liberates moistens the earth. May the great lotus garden of the Buddha's teachings flourish for all time. Megjelenés felszabadít, megnedvesíti a földet, bárcsak Buddha tanításnak. Thank you everyone. Thank you translators, everybody. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, köszönöm.